Nézzük csak, mit csinálnak a második osztályosok. Gyere, töltsünk meg jó kedvel egy jó nagy bőröndöt. Mértékek gyűjtése kicsit strapás, de izgalmas dolog. A sok senkinek maradjon csak titok. Mitől ilyen jó? Másoknak már elfogyott, ne tudja senki meg, hogy mitől ilyen jó a kedvünk. Mitől ilyen jó a hangulatunk, még akkor is, ha néha nincs is rá okunk. Ahogyan befőttet a nagymamák, mi a jó kedvet tesszük el. És ha szükségünk lesz majd rá, hát kivesszük, amennyi kell. Furfangos malacka sem foghat ki rajtunk. Színes folyadékra volna szükségem, mégpedig a következőképpen. 4 litert kérnék szépen, 6 üvegben. Oké. Tessék gyorsan kiszolgálni. Jó. Akadályok között elrejtve felfedezőnek érzem magam. A felnőttek eldöntötték, az év egy napja a gyerekeké. Azt nem mondták, hogy miért csak egy, és azt sem, hogy a többi ki. Csokoládét, lufit, rágót ilyenkor ingyen osztanak. Azt hiszik, így bepótolják, mint egész évben mulasztanak. Tartson egy évig a gyerekek napja, jusson szeretet minden napra. Kívánom nektek, hogy így legyen. Tartson egy évig a gyerekek napja, a világ összes apraja nagyja. Legyen